5 kulcs a célok kitűzéséhez. A szeminárium elején feltettem a kérdést, miért van az, hogy egyesek sikeresebbek másoknál. Egy barátom, aki évek óta foglalkozik a témával, elmondott egy történetet, amelyet bizonyára élvezni fognak, és jól megvilágítja a kérdést. Azt mondta, hogy mint egyházközségének gondnoka meghívott egy zsidó személyiséget, hogy jöjjön el a templomukba, egy keresztény templomba, és beszéljen a gyülekezetnek a két vallás különbségéről. Hasonlítsa össze a zsidó és a keresztény vallást. Nos, ez a zsidó úr eljött néhány hét múlva, felállt, és a következőképpen kezdte beszédét. Hölgyeim és uraim, elolvastam az önök könyveit és a mi könyveinket. Megvizsgáltam az önök alaptanításait, hasonlóképpen a miénket is, és a következő következtetésre jutottam. A Biblia és a Talmud és az összes többi könyvünk szerint az élet két alaptörvénye: szeresd az Urat és szeresd fele barátodat, mint te magadat, és hozzáfűzte: hölgyeim és uraim, minden más csak magyarázat. Azon kívül minden csak magyarázat. Azt mondtam, már 25 éve foglalkoztat bennünket a siker problémája, és nemrégiben tanácskozásra gyűltünk össze, és azt kérdeztük, mi a siker? Mi határozza meg a sikert? És egyhangulag arra a következtetésre jutottunk: hölgyeim és uraim, a siker egyenlő a célokkal, és minden más csak magyarázat. A siker egyenlő a célokkal, és minden más csak magyarázat. És azt hiszem, semmi olyat nem fognak megtanulni, ami igazabb ennél. A szeminárium korábbi előadásain számos törvényt említettem. A vonzás, a megfelelés, a hit, az elvárás törvényeit, és a többi. De úgy fogják találni, hogy az egyetlen módszer mindezek hasznosítására, a legkönnyebb módszer a hasznosításukra, ha célt tűzünk magunk elé. Ha célt tűznek ki, miben hisznek? Egy célban. Minek az elérését várják? Egy célét. Mit vonzanak életükbe? A céljukkal összhangban levő embereket és körülményeket. Mire vezet a megfelelés törvénye? Hogy a külvilág összhangban legyen belső világukkal, a céljukkal. Mire koncentrálnak? A céljukra. Mire élik a tudatalattiukban? A cél. Mire vonatkoztatják a helyettesítés törvényét? Egy célra. Ha van célunk, az lehetővé teszi számunkra, hogy felhasználjuk a világegyetem összes törvényét, hogy sikerhez segítsen bennünket. És közben ezekre a törvényekre nem is kell gondolnunk. Ezért van az, hogy minden sikeres férfi és nő tanulmányozásakor úgy találjuk, hogy erősen célorientáltak, és bár nagyon jól tudjuk, hogy a siker a célok függvénye, döntő mértékben a célok függvénye, azt látjuk, hogy az emberek kevesebb, mint 5%-a tűz ki magának célokat. Írtam egyszer egy tanulmányt, vagy inkább egy cikket egy újság számára, amelyből a következő idézetet emelték ki. Akinek nincs célja, arra van kárhoztatva, hogy azoknak dolgozzon, akiknek van. Ha nincs életcélunk, arra vagyunk kárhoztatva, hogy másokat segítsünk céljaik elérésében. Készült egy híres felmérés 1953-ban a Yale Egyetemen, az egyetem végzős hallgatói között, amelyben azt kérdezték egyebek között, vannak-e céljai, eltervezte-e, hogyan valósítsa meg őket. És úgy találták, hogy csak 3%-uk tűzött ki célt maga elé, Amerika egyik leghíresebb egyetemének dédelgetett végzősei között. Aztán ismét megkeresték őket 1973-ban, és többek között azt kérdezték tőlük, mennyi pénzt értek ma ahhoz képest, amennyit 1953-ban értetek. És kiderült, hogy az a 3%, amely karrierje kezdetén célt tűzött ki maga elé, többet keresett, mint a többi 97% együttvéve. Bizonyára meghökkentőnek tűnik ez a teljesítmény, de nem szokatlan. Az az igazság, hogy minden statisztika, amelyet átnéztem, miközben fanatikusan kutattam a célok kitűzése témájában, azt mutatja, hogy csak 3%, 30 ember közül csak egy rendelkezik határozott, világosan megfogalmazott célokkal. Tehát elmondhatom, az a képesség, hogy célt tűzzünk magunk elé, és hogy megvalósítására akciótervet készítsünk, ez a siker mesterfogása. Ez a legfontosabb készség, amelyet valaha is megtanulhatnak, és a továbbiakból ki fog derülni, hogy ha képesek kitűzni és megvalósítani egy célt, ez lehet a legfontosabb dolog, amelyet felfedezhetnek. Fontosabb a matematikánál, a tudományoknál, fontosabb a számítástechnikánál, vagy a kereskedelmi jártasságnál a célok kitűzésének képessége. Ha egyszer kitűzték a célt, beindítják az agy úgynevezett kibernetikus célkereső mechanizmusát. A kibernetikus célkereső mechanizmus olyan mechanizmus, hogy ha beprogramoztuk az agyat, és ezáltal teljesen átítat bennünket ez a törekvés, automatikusan és tévedhetetlenül a cél felé törekszünk, a cél pedig mi felénk. Ez olyan, mintha mozgásba lendítenénk a kozmikus erők egész sorát, amelyek a kívánt irányba visznek bennünket, ha nem is tudjuk, hogy hol a cél. Később még visszatérünk erre is, hogy ez miért így működik.
Vagyis van önökben egy mechanizmus, amely eljuttatja önöket a megvalósítandó célhoz, amennyiben tudják, mi a céljuk. A.J. Huntot, az olajmilliárdost megkérdezték néhány éve egy tévéműsorban, hogy sikereinek mi a titka. Azt mondta, csak 2 dolog van, amit tudnunk kell. Az első, döntsük el pontosan, mit akarunk. A második, határozzuk meg pontosan az árát, aztán szánjuk el magunkat, hogy megfizetjük. A probléma az, hogy a legtöbb ember nem tudja, mit akar. A mi civilizációnkban, a mi társadalmunkban az ember mindent megkaphat, amit csak akar. De a lakosság 95%-ának csak homályos elképzelése van arról, hogy mit akar. Vagy semmilyen. De biztos vagyok abban, hogy mire az előadás véget ér, ez némileg megváltozik. Tehát a cél kitűzése a legfontosabb készség. Szerintem ezt tanítani kéne az óvodában, az általános iskolában, az oktatás minden szintjén valami módon, valamiképpen tanítani kéne a célok kitűzését. Ez minden egyéb készségnél jobban garantálná, hogy az emberek könnyebben, gyorsabban, minél nagyobb sikereket érjenek el. Mindegy, hogy valaki hány éves, milyen pozícióban van jelenleg. Minél hamarabb sajátítja el a célok kitűzésének képességét gyakorlással, a módszer állandó ismételgetésével, amíg el nem éri azt, hogy teljesen célját elérő emberi lényé válik, annál hamarabb el fog jutni oda, hogy nagy dolgokat valósítson meg az életben. Érdekes módon mindannyiunkban munkál egy kudarcmechanizmus. És ez a kudarcmechanizmus automatikusan működik. Az emberek túlnyomó többsége nem él a lehetőségeivel, nem válnak azzá, amivé lehetnének. Több mint 80%-uk. Ez a kudarcmechanizmus egyenlő a kényelmi zónával. Az emberek előszeretettel bújnak meg a kényelmi zónában, a könnyebb megoldásokat keresik. Nem teszik meg a siker eléréséhez szükséges erőfeszítéseket. Ez a kudarcmechanizmus automatikusan működik. Már csecsemőkorunktól kezdve, említettük már az örömelvet, mindig afelé hajlunk, ami örömet szerez, ami könnyű, ami kellemes, ami élvezetes, és húzódozunk attól, ami kényelmetlen, ami nehéz, amihez önfegyelemre vagy erőfeszítésre van szükség. Azonban a kudarcmechanizmus leküzdésének egyetlen módja az, ha működésbe hozzuk a sikermechanizmust. És ezt a sikermechanizmust egy cél hozza működésbe. Ahányszor célt tűzünk magunk elé, legyőzzük a kudarcmechanizmust. Ha egy célra gondolunk, legyőzzük a kudarcmechanizmust. Ha tehát kitűzünk egy célt, az pozitív energiát szabadít fel, ösztönt és vágyat ébreszt, kitartást ad nekünk és gondolati tisztaságot, amellett erős elhatározást, hogy haladjunk előre a célunk felé. A kényelmi zónából csak is úgy tudunk kitörni, ha célokat tűzünk magunk elé, méghozzá mindig magasabbakat, mint amit addig elértünk. És az utóbbi években bármennyi kiemelkedő személyiség viselkedését tanulmányoztam, azoknak az a tudatos szokása, hogy nem ragadnak le a kényelmi zónában. Egyfolytában tudatában vannak annak, hogy természetes hajlamunk van a visszahúzódásra, a kényelmes életre. Ezért mindig újabb célt tűznek maguk elé, mindig nagyobbat, mint amit már megvalósítottak. Egyfolytában küzdenek, mindig olyat akarnak elérni, amit még soha azelőtt. Ezért folyton fejlődnek, folyton ott vannak az események sűrűjében, folyton észnél vannak, és egyfolytában sikeresek. Most már tudjuk ugyebár, hogy a célok megvalósítása automatikus. Adva van ez a kibernetikus mechanizmus. Ha egyszer beprogramoztuk agyunkba a célt, automatikusan haladunk felé. A probléma nem a célok megvalósítása. Mint emberi lények célorientált organizmusok vagyunk. Csak akkor vagyunk boldogok, ha van célunk. Csak akkor vagyunk tele élettel, ha valami olyasmivel foglalkozunk, ami fontos a számunkra. Arra van szükségünk, hogy úgy érezzük, életünknek van értelme, célja, iránya, jelentősége. A kérdés nem az, hogy miért nem valósítjuk meg céljainkat, mert a célok megvalósítása automatikus. A kérdés az, miért nem tűzünk ki célokat. Évekig azt hallottam, mielőtt ezzel a témával foglalkozni kezdtem, tűz ki célokat. És akik elvégezték a tanfolyamokat, megkérdeztem tőlük, leírták, mik a céljaik, és nem írták le a céljaikat. Ezért a célkitűzés pszichológiáját kezdtem tanulmányozni, és úgy találtam, 4 alapvető oka van annak, hogy nem tűznek ki célokat. Bár tudják, hogy kéne, tudják, hogy ez fontos, már milliószor hallották. 4 alapvető ok, és amíg nem ismerjük ezeket, és hogy hogyan hatnak ránk, nem is léphetünk tovább. Nézzük tehát, az emberek miért nem tűznek ki célokat. Az első oka, hogy nem tűzünk ki célokat, az, hogy nem ismerjük fel a jelentőségüket. Nem ismerjük fel a célok jelentőségét. Mit is jelent ez?
Azt jelenti, hogy mindannyian neveltetésünk termékei vagyunk. Mindannyiunkra nagy hatással vannak a szüleink, testvéreink, családunk, rokonaink, barátaink, stb. Ha olyan családban növünk fel, ahol a szülők nem hangsúlyozzák a célok fontosságát, nem beszélnek róluk, nem ösztönöznek bennünket arra, hogy célokat tűzzünk magunk elé, tudják, mi fog történni? Az, hogy felnövünk anélkül, hogy egyáltalán fogalmunk lenne arról, léteznek a világban célok. Amikor Amerikában a sikeres embereket tanulmányozták, érdekes dologra jöttek rá. Arra, hogy a családi asztal melletti beszélgetés hat a legerősebben annak a gyereknek a jellemére, aki abban a családban nő fel. Ha az asztal melletti beszélgetések teljesítményorientáltak, sikerorientáltak, célorientáltak, akkor a gyerekek úgy nőnek fel, hogy hisznek a célokban, törekszenek feléjük. Ez olyan természetes a számukra, mint a kés és villa használata. Tehát nem látjuk a célok kitűzésének jelentőségét. Kérem, értsék meg, hogy ez nagyon lényeges dolog. Ez a siker egyik kulcsa. És a legnagyobb dolog, amit valaki a gyerekéért tehet, az, hogy segítsen neki értelmes és reális célok kitűzésével. És minden bátorítást adjon meg neki, hogy el is érhesse azokat. A második oka, hogy nem tűzünk ki célokat, nézzenek csak magukba, az, hogy nem tudjuk hogyan. Amikor elkezdtem a témával foglalkozni, azt a meglepő felfedezést tettem, hogy mindenütt felhívják a figyelmet a célokra, hogy ez nagyon fontos. Legyenek céljaink, tűzzünk ki célokat, tűzzünk ki határidőt a megvalósításukra, de a helyzet az, hogy nem volt igazán jó módszertan a célok kitűzésére. És ezen a tanfolyamon megtanítok önöknek egy módszert, amely abszolút hatásos. Azt mondják, ez a legjobb módszer, ami valaha is létezett a világon. De ha nem tudnak megjelölni egy célt, akkor hiába mondom, hogy tűzzenek ki célt, annak nincs semmi értelme. Az emberek 12-15 évig járnak iskolában nálunk, de 1 órát se töltenek ezzel a témával. Képzeljék el, 12-15 évig. Én egy jelentős egyetemen szereztem kereskedelmi diplomát, de egyetlen órát se szántak arra, hogyan tűzzünk ki és érjünk el célokat. Egyszer sem említették a sikernek ezt az alapvető mesterfogását. Ezután a tanfolyam után tudni fogják, hogyan kell csinálni, az nem lesz probléma. A harmadik oka, hogy nem tűzünk ki célokat, méghozzá fontossági sorrendben, a visszautasítástól való félelem. Erről már beszéltünk korábban is. Életünk egyik legmélyebb és legerősebb félelme az, hogy félünk a kritikától, attól, hogy kinevetnek. Mindannyian gyerekkorunkban, fiatalkorunkban azt mondtuk, ez akarok lenni, az akarok lenni, ide akarok menni, oda akarok menni, és mindannyian megkaptuk, ostobaság, ezt nem lehet megvalósítani, vagy ne hülyéskedj, túl kicsi vagy, még stb. És már nagyon korán megtanultuk, hogy ha beszéltünk a célunkról, vagy olyasmire törekedtünk, ami túl nagynak tűnt, akkor azok, akikre adtunk, kinevettek bennünket, megkritizáltak. Elérték, hogy meghúzzuk magunkat, tehát tudat alatt döntöttünk, ha békét akarunk, jobb, ha hallgatunk, és nem beszélünk a céljainkról, nehogy valaki megkritizáljon. És ezzel beleestünk a csapdába, abba a tudatalatti eltökéltségbe, hogy nem tűzünk célt magunk elé, és nem beszélünk róluk, nem gondolkozunk róluk, így senki se kritizálhat bennünket. És higgyék el, az emberek 80-90%-a, ha meghallja, hogy bármire készülünk, új parkolóhelyet keresünk, vagy új állást, vagy házasodni akarunk, azt fogják mondani, hogy lehetetlen. Szépen felsorakoztatják az ellenérveket, hogy lebeszéljenek bennünket bármiről. A siker kulcsa tehát tartsa a célját titokban. Tartsa a célját titokban, ne beszéljen róla senkivel. Mivel az emberek túlnyomó többsége megijed bárkitől, akinek céljai vannak. Megijednek, mert úgy érzik, kisebbrendűek és alkalmatlanok, mert nincsenek céljaik. Tehát csak olyanokkal beszéljen róluk, akiknek szintén vannak céljaik. Olyanokkal, akik közel állnak önhöz, akiknek segítségére szüksége lehet. De ne beszéljen róluk akárkivel. Ne hagyja, hogy megtorpedózzák terveit. A negyedik oka, hogy nem tűzünk ki célokat, ez a leglényegesebb, a legveszélyesebb régi ismerősünk vagy ellenségünk, a kudarctól való félelem. A kudarctól való félelem az első oka annak, hogy az emberek sikertelenek. A kudarctól való félelem attól, hogy nem lehet, elveszthetem a pénzem, vesztegetem az időm, elveszthetem a befektetésemet, nem lehet, feszültté válunk, stressz állapotba kerülünk, kalapál a szívünk, összeszorul a gyomrunk. A kudarctól való félelem az első oka annak, hogy nem vagyunk sikeresek az életben. A kudarctól való félelem visszatart bennünket a próbálkozástól.
És azért félünk a kudarctól, mert ismerjük, tudjuk mi a kudarc. Nem értjük, hogy ez egy kritikus pont. Ha ezt megértjük, egész hozzáállásunk megváltozik. Egyszerűen arról van szó, képtelenség sikert elérni kudarcok nélkül. A kudarc a sikerhez vezető út elengedhetetlen állomása. A sikerhez szükség van kudarcra. Ha kerüljük a kudarcot, nem lehetünk sikeresek. Az emberiség történelmének minden sikere kudarc volt addig, amíg sikerré nem vált. A siker kulcsa a sorozatos kudarcokban rejlik, hogy tanuljunk abból, ami nem sikerült. Minden csapásnál, minden akadálynál, minden csalódásnál álljunk meg és gondolkozzunk. Mit tanulhatok ebből a helyzetből? Alkalmazzuk a behelyettesítés törvényét és vonjuk le a tanulságot minden egyes kudarcból. Emlékeznek, beszéltünk a fordított paranoiássá válásról, a bizakodó várakozásról. Ahányszor valami balul sikerül, nézzünk magunkba, miért történik ez velem. És azt fogják látni, hogy minden egyes kudarcban vagy hátrányban, ahogy Napóleon Hill mondja, értékes tanulság rejlik, lehetőség és haszon, amelyet ha keresünk, megtaláljuk. A sikeres emberek, vezetők sose használják azt a szót, hogy kudarc. Sose gondolnak a kudarcra. Thomas J. Watsont, az IBM alapítóját megkérdezte egy fiatalember. Mr. Watson, mit tehetek, hogy sikeresebb legyek? És Watson habozás nélkül ezt mondta. Duplázza meg kudarcait. Duplázza meg kudarcait. Miért? Azért, mert... ez már nem kell. Azért, mert... ha megnézzük sikeres férfiak és nők élettörténetét, mondjuk egy olyan személyiségét, mint Thomas Edison, ő a világ egyik legtöbb kudarcot megélt embere. Thomas Edison élete folyamán 1052 találmányt jegyeztetett be az amerikai szabványhivatalnál. És a végén majdnem mindegyikből ténylegesen kereskedelmi termék lett, és ezekkel hatalmas pénzeket keresett. És Watson, azaz Edison, ugyanakkor a világ egyik legsikertelenebb feltalálója volt. 17 000-szer próbálkozott sikertelenül, hogy egy olyan növényt találjon, amelyikből természetes gumit lehetne kivonni. Több ezer egyéb kísérlete vallott kudarcot, több mint 11 000-szer próbálkozott hiába azzal, hogy izzószálat találjon a villanyégőhöz. Az 5000. sikertelen kísérlete után cikket írtak róla az újságban, Edison bukása címmel, arról, hogy a világot izzólámpával világítsa meg. Mindenki meg volt győződve arról, hogy az utat petróleumlámpával kell megvilágítani. Egy fiatal újságíró ment el hozzá és megkérdezte, miért szán ennyi pénzt és időt erre a micsodára, ha már 5000-szer kudarcot vallott. Edison azt válaszolta, a fiatalember maga nem érti, hogyan működik a világ. Én nem vallottam kudarcot, hanem sikerült megtalálnom 5000 olyan módszert, amelyik használhatatlan. Ezáltal 5000-szer közelebb kerültem a használható megoldáshoz. Több mint 11 000 kísérletet végzett, amíg megtalálta a wolframot, a szénizzószál helyett, és létrehozta az első wolfram szálas villanyégőt, amely megváltoztatta a világot. Sanders ezredes több mint 1000 étteremben járt. 66 éves korában több mint 1000 étteremben próbálta eladni hiába a receptjét, mielőtt talált egy éttermet, amely 5 centet fizetett csirkénként, de nem adta el. Önök kitartottak volna 100, 200, 500, 1000 elutasítás után. Sanders kitartott, és Amerika egyik leggazdagabb, leghíresebb, legmegbecsültebb embere lett. Tehát meg kell érteniük, hogy a siker és a kudarc kéz a kézben jár. Bárhol, ahol lehetőség van a sikerre, ott megvan a kudarc lehetősége is. Nem baj a kudarc, amennyiben tanulnak belőle, és ne feledjék, bizonyos számú kudarcon keresztül kell esnünk, hogy tanuljunk belőlük, tapasztalatokat szerezzünk, hogy elérjük a sikert, és minél előbb tesszük, annál hamarabb leszünk túl rajta. Minél többször hibázunk, bukunk el, de összeszedjük magunkat és tanulunk belőlük, annál hamarabb érjük el azt, amire képesek vagyunk. Na jó, ez elvezet bennünket az előadás második részéhez, az úgynevezett 5 kulcshoz. Ez az 5 kulcs a célkitűzés folyamatának 5 alapelve, amelyeket mindig számításba kell venniük. Nézzük tehát az első számú kulcsot. Életünkben a legijesztőbb dolog a változás, de azt is tudjuk, hogy a változás elkerülhetetlen, a fejlődés része. Nincs fejlődés változás nélkül, életünket nem tehetjük jobbá változás nélkül, mégis a változás ijesztő. És van egy természetes tendencia, úgy hívják homeosztázis. Természetes hajlam az emberekben, hogy ellenálljanak a változásnak, hogy elutasítsák, hogy elkerüljék, hogy egy helyben maradjanak, hogy megbújjanak a kényelmi zónában. Mint már mondtam, a kényelmi zóna a lehetőségek elérésének legnagyobb ellensége. A változás ijesztő, ha csak nem célirányos.
ha csak nem célirányos. És ez az a kulcs. Legyőzhetjük ezt az állandó, tudatalatti félelmet a változástól egy egyszerű módszerrel, ha az ellenőrzésünk alá vonjuk. Ugye emlékeznek arra, hogy az irányítás törvénye az emberi harmónia alaptörvénye, hogy csak olyan mértékben érzünk pozitív módon magunkkal szemben, amennyire képesek vagyunk irányítani a saját életünket. A célok lehetővé teszik, hogy befolyásoljuk a változás irányát. Tudjuk, hogy az élet soha nem megy előre egyenes vonalban hosszabb időn keresztül. Az életünk vagy jobbra fordul, javulást mutat, vagy rosszra fordul, rosszabbodik. Általában ez a tényleges helyzet, de ha célt tűzünk magunk elé, befolyásolhatjuk a változás irányát. Ez a változás irányának befolyásolása kulcs a sikerhez. Tehát minden, ami az életünkben történik, célirányos. Olyasmi felé halad, amit akarunk, a javulás irányába, magasabb eszmények irányába, nem csak úgy véletlenül. És senki se fél a változástól, ha olyat hoz, amit várunk. Csak attól a változástól félünk, amely után sorsunk a korábbinál rosszabbra fordul. Ezzel eljutunk a célok kitűzésének második kulcsához. Ezt úgy nevezzük a kiemelkedő adottságok területe. A kiemelkedő adottságok elve egyszerű dolgot akar. Arról van itt szó, hogy minden ember rendelkezik adottságokkal, amelyek eltérnek az átlagostól. Ezek az átlagos adottságok. Jobbak vagyunk a főzésben, rosszabbak a matematikában, jobbak a kommunikálásban, rosszabbak az eladásban, jobbak a beszédben, rosszabbak a történelemben, és a többi. Mindannyiunknak vannak adottságai, de az is kiderül, hogy vannak bizonyos adottságaink, amelyek messze kiemelkednek az átlagostól. Minden egyes emberben megvan a kiemelkedő adottságok területe is. Ezen a területen kiemelkedő teljesítményt tud nyújtani, ha rátalál. Minden egyes ember, mint már említettem, zseniális egy bizonyos területen, és a felnőtt korban ez az egyik legfontosabb feladatunk, hogy megtaláljuk ezt a területet, és szívünkkel, lelkünkkel arra törekedjünk, hogy tényleg tökéletessé váljunk ezen a területen, ahol különleges adottságokkal rendelkezünk. Lássunk most 3 kulcsot a kiemelkedő adottságok területéhez. 3 igen fontos kulcsot. Az első a figyelem. Azok a dolgok, amelyek lekötik a figyelmünket, nagyon jól mutatják, melyik területen rendelkezünk kiemelkedő adottságokkal. Mit szeretünk olvasni, miről szeretünk beszélgetni, gondolkodni, mit szeretünk tanulni, miben szeretünk jobban elmélyedni. Aztán az érdeklődés, az, hogy mi érdekel bennünket. Mi az a téma, amely életünk folyamán a leginkább lenyűgözött bennünket? Általában itt belül úgy vagyunk programozva, hogy olyan dolgok érdekelnek, vonzanak bennünket, amelyekhez a legjobban értünk. Végül pedig az elmélyedés. Miben tudunk tökéletesen elmélyedni? Mi az, amit a legmélyebb figyelemmel tudunk kísérni munka közben, gondolkodás, olvasás közben? Miben tudunk a legjobban elmélyedni? Figyelem, érdeklődés, elmélyedés. Ez a 3 kulcs ahhoz, hogy megtaláljuk kiemelkedő adottságainkat. És ez az egyik legnagyobb felelősségünk felnőtt korban, hogy rátaláljunk erre a területre, mert amíg ezt el nem érjük, addig nem tökéletesíthetjük képességeinket, és mindenki rendelkezik kiemelkedő adottságokkal. A következő, a 3. kulcs, a kiemelkedő adottságok a 2-es, amit úgy hívunk a gyémántmező. A gyémántmező elmélet egy öreg farmerről szóló történetből ered. Elment gyémántot kutatni Afrikába. Eladta a farmját, vette a cókmókját, elment gyémántot kutatni. Elfogyott a pénze, és végül meghalt szegényen és magányosan. Ez alatt otthon a régi farmján az új tulajdonos rátalált a világ legnagyobb gyémántjaira. A gyémántmező elmélet arra tanít bennünket, hogy a lábunk alatt pont most, szinte minden esetben megtaláljuk, amit keresünk. Pont most, elrejtve a saját adottságainkban, képességeinkben, tapasztalásainkban, bölcsességünkben, tudásunkban, szorgalmunkban, családunkban, kapcsolatainkban, valahol itt és most a saját lábunk alatt. Itt van a lehetőség, amit keresünk. Nem kell elmennünk a világ végére, nem kell másik városba költöznünk, nem kell megváltoznunk, csak fel kell tárnunk a saját gyémántmezőnket. De az az érdekes, hogy a gyémántok nem látszanak gyémántoknak nyers állapotukban. A gyémántok vagy a lehetőségek mindig a kemény munka álruhájában kerülnek elénk. Annak, hogy az emberek mindig másút keresik őket, az az oka, hogy mindig a kemény munka álruhájában kerülnek elénk. És sok munka és erőfeszítés kell ahhoz, hogy napvilágra kerüljenek. Tehát nézzünk a lábunk alá, hogy megtaláljuk a gyémántmezőt. Keressük meg, hogy milyen területen vannak kiemelkedő adottságaink. Ez nagyon fontos a célok kitűzése terén. A 4. kulcs az egyensúly megteremtése. Hogy igazán sikeresek legyünk, egyensúlyban lévő célokkal kell rendelkeznünk.
Nem lehetnek csak pénzzel kapcsolatos céljaink, nem lehetnek csak egyirányú céljaink. Egyensúlyt kell teremtenünk. Íme az egyensúly 3 kulcsterülete. Az első a személyes és családi célok. A személyes és családi célok mindennél jobban meghatározzák érzelmi életünk mienségét. Meghatározzák, milyenek az érzéseink saját magunkkal és az élettel kapcsolatban. 3-5 ilyen célra van szükségünk. Ezek adják a választ a miértre, az életünk miértjeire. Elsősorban ezért élünk a Földön. Meg akarjuk valósítani azt, ami lényeges és örömet szerez a számunkra. Ezeket ne áldozzuk fel semmiért. A második célirány a foglalkozási és karrier célok. Ezek megvalósítása révén keressük a kenyerünket. Ezek által valósítjuk meg magunkat, mint a társadalom produktív tagjai. Ez a hozzájárulásunk. Ezek a mit célok. De ne feledjék, ezek nem olyan fontosak, mint a miértek, mert van bennünk egy természetes hajlam, ha nem vigyázunk, úgy lefoglal minket a mit, a foglalkozási és karrier célok, hogy megfeledkezünk magunkról és családunkról, pedig ezért kezdtünk bele az egészbe. Ezen a területen is 3-5 célra van szükség. A harmadik az önfejlesztő célok. Az önfejlesztő célok azt jelentik, hogy úgy tekintünk magunkra, mint akit magunknak kell kialakítanunk, vagyis úgy tekintjük magunkat, mint valakit, aki végtelen képességekkel rendelkezik, amelyeket ki kell fejlesztenünk. Szintén 3-5 ilyen célra van szükségünk. Az önfejlesztő célok az eszközök. Az önfejlesztés az eszköz, hogy megszerezzük a mit, amire szükségünk van, hogy teljesítsük a miérteket. Még egy valami. Ez lesz az 5. pont. Szükségünk van egy legnagyobb meghatározott célra. A legnagyobb meghatározott cél az első számú cél az életünkben. Minden egyes tanulmány, amelyet elolvastam, minden egyes tanulmány, a csúcs teljesítmények, a kimagasló teljesítmények terén erre a nagyon egyszerű igazságra, egyszerű tényre tér vissza. Az életünk akkor kezd igazán nagyszerűvé válni, ha kitűzünk egy legnagyobb meghatározott célt. Egy célt, egy feladatot, egy küldetést, amely nagyobb, mint bármilyen más cél az életünkben. Ez nem azt jelenti, hogy nem lehet több célunk, nem lehet 10-15 célunk, vagy akár több 100, ha úgy tetszik. De kell, hogy legyen egy nagy cél. Ha felébresztenek, felráznak bennünket az éjszaka közepén, és megkérdezik, mi a legnagyobb meghatározott célod, legyünk képesek kinyitni a szemünket és kivágni nyomban. Ez a legnagyobb cél mérhető kell, hogy legyen. Tehát nem lehet az a legfőbb célunk, hogy boldogok legyünk. Oda jött hozzám egy asszony, és azt mondta, a legfőbb célom elérni a világbékét. Erre azt mondtam, a legnagyobb meghatározott cél azért, hogy az ön számára jelentsen valamit, hogy célt és irányt szabjon az ön életének, olyan kell, hogy legyen, amely fölött ön gyakorol ellenőrzést. Legyen mérhető, legyen meghatározott, legyen kézzelfogható, olyan, amit ön elérhet, vagy amivé saját maga válhat. Legyen olyan valami, hogy ha elérte, akkor úgy tekinthet rá, tessék, itt van, megvalósítottam. Nem lehet valami megfoghatatlan, mert egy nagy, széles, határtalan cél csak arra jó, hogy becsapjuk magunkat, és egyáltalán ne legyen célunk. A legfőbb céllal és a többi céllal kapcsolatban 2 dolog. Ezek lehetnek kézzelfoghatóak vagy sem, vagyis minőségi célok, amelyek élete minőségével kapcsolatosak, és lehetnek mennyiségi célok vagy kézzelfogható célok, amelyek a keresettel, a lefogyással, a nagyobb kocsival, a lakással kapcsolatosak, és ezeket egyensúlyba kell hozni. Végül pedig szükség van rövidtávú és hosszú távú célokra. A rövidtávú célokra ideálisan körülbelül 90 napot számhatunk, maximális motivációval. A hosszú távú célokra körülbelül 2-3 évet számhatunk, és a legfőbb meghatározott célokra, a legfőbb célokra 2-3 évet, esetleg többet vagy kevesebbet, amelyet osszunk fel 90 napos periódusokra. Ezek után adunk önöknek egy rövid feladatot ebben a témakörben. Felteszek 2 gyors kérdést. Adok önöknek az elsőre 60, a másodikra 30 másodpercet, hogy válaszoljanak rájuk. Írják le, de amilyen gyorsan csak tudják azt, ami az első pillanatban az eszükbe jut. Tehát következik az első kérdés. Felkészültek? Vegyenek elő papírt és ceruzát. Jönnek a célt kitűző feladatok. Az első számú kérdés. Mit tekint az életben az 5 alapvető értéknek? Mi az az 5 dolog, amit a leginkább értékel az életben? Ez az első kérdés. Van 60 másodpercük, hogy válaszoljanak rá mostantól fogva. Mit tartanak a legnagyobb értéknek az életben?
Az otthonukat, a kocsijukat, a családjukat, a keresetüket, az állásukat, a karrierjüket, lelki fejlődésüket, az egészségüket, a gazdagságukat, a sztereokészüléküket, az intelligenciájuk fejlődését. Melyik az az 5 dolog, amit a legjobban értékelnek? Még 30 másodperc. Mi az, ami először eszükbe jut? Aztán, ha leírták már, mi az az 5 legfőbb érték, rendezzék át őket fontossági sorrendbe. Melyik az első? Melyiket tartaná meg, ha a másik 4-et el kéne dobnia? Mi lenne a második, ha a többit el kéne dobnia? És a harmadik? És így tovább. Állítsák őket sorrendbe az elsőtől az 5-ig. Nos, 5 másodperc. 4, 3, 2, 1. A második kérdés. Írja le 3 legfontosabb jelenlegi célját. Van rá 30 másodperce. Mi most a 3 legfontosabb cél az életében? Kezdjük. Még 25 másodperc. Írja le azt a 3 célt, ami az eszébe jut. Ha más nem jut eszébe, írja pénz, pénz, pénz. A 3 legfőbb célját gyorsan. Még 10 másodperc. Ez könnyű kérdés. 5, 4, 3, 2, 1. Jön a harmadik. Van rá 1 percük. Mit csinálna, hogy töltené az idejét, ha megtudná, hogy már csak 6 hónapig fog élni? Hogy töltené élete utolsó 6 hónapját, ha már csak annyi maradna? Írja le, mit tenne az utolsó 6 hónapban. Most kezdem mérni az időt. Úgy írják, mintha minden, amit leírnak, megvalósulhatna, de ha nem írják le, nem tehetik meg. Mivel töltenék az időt? És kivel? Hová menne? Mit csinálna? Mit szeretne befejezni? Mit szeretne elkezdeni? Kivel szeretne találkozni? Kit hívna fel telefonon? Milyen adósságokat csinálna? Tehát mit csinálna, ha már csak 6 hónapja lenne hátra? Még 10 másodperc. Írjanak le mindent, ami az eszükbe jut. Ne feledjék, ha fel van írva a papírra, megtehetik. Ha elfelejtik, nem tehetik meg. Még 5 másodperc. 4, 3, 2, 1. A 4. kérdés. Mit csinálna, mit változtatna az életén, ha nyerne $1 millió a lottón? Ha hirtelen milliómossá válna, mit csinálna másképp, mint ahogy ma csinálja? Ha hirtelen milliómos lenne, mit csinálna másképp? Van rá 1 percük. Amit leírnak, azt mind megtehetik az $1 millió, de ha nem írják le, nem költhetik el, meg se kapják. Érdekes módon az emberek általában $200,000 tudnak elkölteni. Gondolatban sem jutnak el az $1 millió közelébe. Mit csinálna másképp? Jó kérdés. Tovább dolgozna ugyanazon a munkahelyen, ha $1 milliót nyerne? Ha nemleges a válasz, akkor ez nem a megfelelő munkahely, csak vesztegeti az idejét. Fenntartaná jelenlegi kapcsolatait? Ugyanúgy tölteni az időt, mint eddig? Mihez kezdene $1 millió? Még 5 másodperc. Írják le, ami az eszükbe jut. Járt az egyik tanfolyamomra egy farmer. Azt mondta, csinálná tovább, amíg csak futja a pénzből. Na, lássuk az 5-öst. Csak farmerek értékelik ezt a viccet. Tehát az 5-ös. Mi szeretett volna lenni, ha lett volna hozzá bátorsága? Van 30 másodpercük. Mit szeretett volna tenni, ha lett volna hozzá bátorsága? 30 másodperc. Az első dolgot, ami az eszükbe jut. Közhivatalt vállalni, szakmai előadásokat tartani, új kapcsolatot teremteni, saját vállalkozásba kezdeni. Az emberek fele saját vállalkozásba szeretne kezdeni. Tudtak erről? Az emberek több mint fele, de féltek a kudarctól, vagy a visszautasítástól, vagy valami mástól. Még 10 másodperc. Mit szeretne tenni, ha lenne hozzá bátorsága? Sokat elárul rólunk a válasz. Írja le, ami az eszébe jut. Na jó, lássuk a 6. kérdést. Melyik az a tevékenység, amelytől leginkább fontosnak érzi magát? Melyik az a tevékenység, amelynek végzése közben leginkább örömet érez? Önbecsülést, boldogságot, élvezetet, kiteljesedést? Mit szeret leginkább csinálni? Gondolja végig az életét, és emlékezzen vissza, mikor volt a legboldogabb. 30 másodperc. 30 másodpercet kapnak a kérdésre. Mikor volt a legboldogabb az életében? Mikor érzett kiteljesedést?
Mikor érezte magát a legjobban? Mikor érezte a legnagyobb békét és elégedettséget? Milyenek voltak a körülmények? Mit csinált akkor? Kivel csinálta együtt? Hová tartott? Mi volt a célja? Mik voltak a körülmények? És a többi. Nagyon-nagyon fontos kérdés. Na, még 5 másodperc. És aztán itt jön a kulcskérdés, amellyel megvalósíthatják legfőbb céljukat. A következő. Képzeljék el, hogy tudnék adni egy pirulát, egy varázspirulát, és ha bevennék ezt a pirulát, bármit megvalósíthatnának a világon. A kérdés tehát a következő. Mi az a nagy dolog, amelyről álmodni mernének, ha tudnák, hogy nem vallanak kudarcot? Mi az a nagy dolog, amelyről álmodni mernének, ha tudnák, hogy nem vallanak kudarcot? Kapnak rá 45 másodpercet. Mi az a nagy dolog? Mi az a cél, amelyről álmodni mernének, ha kétségkívül bizonyosak volnának, hogy nem vallanak kudarcot? A siker teljes mértékben garantálva van. Mi lenne az? Még 5 másodperc. Szinte minden esetben a válasz már is ott van a nyelvünk hegyén. De vannak olyanok, akik úgy ülték végig az egész gyakorlatot, hogy nem válaszoltak meg egyetlen kérdést sem, de az sem baj. Az egész gyakorlatnak az a célja, hogy segítsen kikristályosítani céljainkat, különösképpen a legfőbb határozott célunkat. Nézzük a célokat, nézzük végig a kérdéseket. És javaslom, hogy nézzék át az egészet minden hónapban, amíg rá nem tudják vágni a választ minden egyes kérdésre, amíg egyre jobbak lesznek a válaszaik. Az életben az 5 alapvető érték. Azt mondtuk, hogy a csúcs teljesítmény kulcsa az önbecsülés, de csak akkor lesz önbecsülésünk, ha céljaink és értékeink úgy simulnak egymáshoz, mint kesztyű a kézre. Társadalmunkban a legsikeresebb férfiak és nők azok, akik tudják, miben hisznek, tisztában vannak az értékekkel, és úgy szervezik idejüket, hogy összhangban legyen értékeikkel. És látni fogják, hogy a legtöbb stressz, boldogtalanság, ingerlékenység, egészségi probléma, kiégettség abból adódik, hogy olyan életet élünk, amely nem egyeztethető össze értékeinkkel. Tehát folyton kérdezzék maguktól, mit tartok értéknek, miben hiszek, igyekezzenek, hogy belső és külső életük összhangban legyen. Ez a kulcs a csúcs teljesítményhez, a kulcs az önbecsüléshez, a kulcs a boldogsághoz. A második. Mi a 3 legfontosabb célunk? Amikor csak 30 másodperc áll rendelkezésünkre, biztos, hogy a 3 legfontosabb célunk az, ami hirtelen előbukkan a tudatalattinkból. Úgy érzem, ez a kérdés lényeges dolgokat tár fel. Tegyék fel önmaguknak és másoknak is. Mit tennének, ha csak 6 hónapjuk volna hátra? Ha csak 6 hónapjuk lenne. Visszatérünk az alapvető értékekhez. Ebből kiderül, mit értékel igazán az életben. És hasonlóképpen fontos kérdés, hogy jelenlegi életünk mennyiben hasonlít ahhoz, amit akkor csinálnánk, ha csak 6 hónapunk volna hátra. Több időt töltenénk a családdal. Ha ez a válasz, akkor most is több időt tölt velük. Ne feledjék, sose tudjuk, mikor marad csak 6 hónap az életünkből. Mit tenne, ha hirtelen milliómossá válna? Tökéletes kérdés. Tulajdonképpen arra kíváncsi, mit tennénk, ha miénk lenne a világ összes pénze és ideje? Mit tennénk, ha nem félnénk a kudarctól vagy a visszautasítástól? Mit tennénk, ha szabadon választhatnánk? Ha teljesen szabadon választhatnánk bármit, amit válaszként leírtak a 4-es kérdésre, megvalósíthatják. Nem is kell az $1 millió, csak ki kell tűznünk ezeket, mint célokat, tervet készítenünk, és hozzáfogni a megvalósításukhoz. Nem megy olyan könnyen, mintha milliómosok volnánk, de elérhetjük. A kérdés feltevése felszabadítja szellemünket. 5-ös kérdés. Mihez nincs bátorságunk? Ebből kiderül, mi az az önkorlátozó hiedelem vagy gátlás, amely visszatart bennünket abban, hogy megvalósítsuk önmagunkat. A 6-os kérdés. Mitől érezzük magunkat fontosnak? Ez arra keresi a választ, mitől van önbecsülésünk, és innen tévejgésmentesen jutunk el a kiemelkedő adottságokhoz. Mert csak azt tudjuk tökéletesen csinálni, amitől fontosnak érezzük magunkat. Végül a 7. kérdés. Mi az a nagy dolog, amelyről álmodni merne, ha tudná, hogy nem val kudarcot? Befejezésül hadd mondjam el, bármit is írtak erre a kérdésre válaszul, bármit válaszoltak a kérdésre, mi az a nagy dolog, amelyről álmodni merne, ha tudná, hogy nem val kudarcot, azt megteheti, megszerezheti, azzá válhat. Csak az a kérdés, mennyire akarja ezt a valamit, és hajlandó-e megfizetni az árát? Mert ha nagyon akarja, és hajlandó megfizetni az árát, és dolgozni érte, elérhet bármit, ami a listán szerepel, és néha sokkal hasznosabb, mint el tudná képzelni. Csak az a kérdés, hogy mennyire akarja.
Egy ember életének a minősége bármilyen tevékenységi területet választ magának, egyenes arányban áll a kiválóság iránti elkötelezettségével. Vincent T. Lombardi.